Tapsi. Hol a repülő? Hol? Hol a repülő? Keresd a repülőt. Bú, elbújt Ági. Hallod? Jön a repülő. Tik-tak, repülő. Megy a repülő, nem tik-tak. Várjál, lepülően, jó? Na? Lett hagyva és lett. Tudod? Tessék. Repülő. Hol van? Hol van? Kukuc. Kukuc. Hol van a repülő? Kukuc. Elbújt a repülő? Ne bújj el, repülő. Pucolja te is, tessék. Pucold le. Tied. Pucold le. Na ne, úgy. Kefélyed le. Szépen tisztára csöpörd le. Igen, söpörjed, tisztára söpörd. Söpörjed, ügyes vagy. Ülj rá, aztán menjél. Add ide a kefét, légy szíves, kérem. Add ide. Kérem. Nem, mert elesel és megütöd magad. Nem, nem. Nincs. Elment. Elment. Elvisz. Itt van. Itt. Várjál, ezeket a rongyokat. Ne törődjük a izét. Na, itt van, tessék. Tessék. Keféd le akkor. Raudolnak. Keféd le. Keféd le. Kefélyed. Micsodán? Azt is keféd le. Mi baj van? Azt is kefélyed, így. Így. Jó van, na.